Srácok, ebben a videóban most asszaszínozni fogunk. És igen, most látjátok, tölt. Most kicsit várunk. És az asszaszínról azt kell tudni, hogy vagy te egy ilyen kis, nem tudom, valamilyen ember, és az rossz embereket megöl. És róla azt kell tudni még, hogy vannak benne bosszok. És azokat neked le kell győzni, hogy még erősebb legyél. Meg vannak benne szintek, amik arra valóak, hogyha kapsz például, jól látjátok, ott van egy fiú, meg egy lány. És ők közülük lehet választani. A lányt akarod, vagy a fiút? Hát én a fiút választottam, mert egyszer már játszottam vele. Csak így néz ki maga a játék alap. Ugye adok rá egy kis kakaót. Ilyen hangja van. És akkor Nevki. Most vagyok, mert nemrég keltem, meg azért is vagyok itthon még, mert beteg vagyok. Tölt, és majd meglátjátok milyen. Tudsz benne hegyeket mászni, tudsz benne hajót vezetni, vannak benne neked fegyvereid. Jó, csak mondjuk egy kard meg egy így, mert ez még nem tudom. Van amúgy belőle több, az Assassin's Creed Odyssey, az Assassin's Creed Valhalla, mindenféle van. Majd lehet, srácok, hogy szombat, nem tudom mikor. This area will be well defended. Kurva jó. Hajókhoz szólsz, te hülye. Nekem úgy ide kéne eljönni. Ide már csak később jövök el inkább. És igen, látjátok milyen a játék. Jaj, tiltosok vagytok. Haj meg. Igen, ezt utálom. Jaj, rohadja. Strömdalmas vagyok. Szombaton már pörgetjük a feliratkozásokat. Meg majd el is fogunk költözni.
Az előző videóimban már hallotthatál, de mindig. Lehet, hogy hallottátok már az előző videóimban. Igen, itt van Bella. Fő mindjárt mondja. Kecske. Come on. Hopp. Hopp. Ja. Ördöklős kedvemű vagyok. Come on. Látjátok, srácok? Itt a hajó. I wonder if we'll be able to leave without getting into a draw. Legalább nem magyaroljátok. Who am I kidding? Ezt elfelejtettem mondani. Te fel tudsz rá ugrani. És ilyenek lesz, és ilyenek a hajók. Ide felállsz, itt nem kormány van, itt te irányítod a hajót. Hogy merre menjenek. Nem kormány, hanem te mondod, hogy merre menjenek. Na, föl. Kár, hogy nem lehet vásárolni fegyvereket. Nézzük, bácsi, te mit tudsz. Hogy itt lehet még felszereléseket is vásárolni. Akkor milyen kéne? Basz meg. Tudom, hogy be kell. És igazságszok, itt lehet eladogatni cuccokat, amik neked már nem kellenek. Nekem például most ez nem tudom mi, de... Nekem szinte innen. Bocsi, srácok. Csak meg akartam a combómat, mert viszkedett. Kicsit így előre döntöm, látjátok?
Most éppen vásárolom, most fingottam amúgy. Látjátok, hát itt tudtok vásárolni. Nem. Ó, én azokat szeretem. Tudsz money szerezni könnyen. Kell szerezni meg tárgyakat, azokat el kell dolgatni. Szoktak járkálni katonák. Nem, mert nagyon éhezek, az egy... Nem tudom, Áú, ez egy kicsit fájt. Ó, nehogy tudtál. De mit tesz nekem, te? Gyere, köcsög. Szólok apádnak. Te is itt vagy, te rohadt, mocskos, nyomori. Mi a fasz csinálsz? Ezt imádom a legjobban. De nem volt nálad semmi. Ó, mekkora egy paraszt vagy. Paraszt hajlatú. Fosztogatok. Nézzük most mennyien van. You will me, you will me. I say you never will me, you will me. Nekem az egyes cuccok már nem kellenek. Bazd meg. Fa. Azt szoktam eladni. Shell. Ez se kell. Upgrade. Ha fel upgrade-elem, akkor ezt. Hogy rohadják ki. Elnézést. Igen, tölt. De a sarokban nem tudom, látjátok-e? Azon a mit fókuszó te? Leomom a pengémet a torkodon. Finally! Marcus sure is lucky he's got you as a scapegoat. I'll take care of the bandits. Make sure that you do. And be quick about it. I'll deal with these bandits and get you the wood you need as fast as I can. Igen, itt tudsz ilyeneket választani, hogy te mit akarsz mondani. If you knew how long Marcos has been... Alright, I did something for you. Now you do something for me. Get my wood. For once.
Better take some lumber. Nekem kibaszott nyíl kéne. Bag won't just take my word for it. De ha nem zavar. Én ezeket egy ellopom. Húj, hát nyíl. Feldogatom a seggembe a hadnyilat. Kösz a segítséget a hadnyílhoz. Igen. Ott egy varázslatos dimenzió kapu. Srácok, ilyet ti láttok? Ezt el tudom adni. Nekem most igazából vadászni akarok, mert a bőrér. Mert a bőr az jó árban van. Uff. Jó, 8 bőr. Az. Itt van a nyúszúzi. Anyád hogy észrevettétek, köcsök, kurva, gecis. Azaz! Yeah! Dobhatom el a fos. Jaj, nekem nem ez kell. Hogy a nincs fint valami jó, de hogy nem. Végre. Már csak kisebb kéne, ami nincs. Megint észrevett egy. Pufát befogod. Ott még én láttam egy diszvendéget. Careful. Don't want to be caught here. Puff. Ó, nekem egy tiket, ki lehet. Ja. Itt én még nem voltam. Pofádlapos. Wow. Inventory. Végre. De nekem nincs 3-as kardon valami. Valami 3-as nincs. Akkor kevernem. Láncsát akarok venni, mert ez jó. A láncs az egyik legjobb fegyver az egész játékban. Én öldöklök amennyivel csak tudok.
Hívom Bellát, és elmegyek vele. Hallottatok, nem skacok, hogy mondtam. Bella! Ó, bazd! Úgy meg fogok halni itt, mint az atom. Azt hittem, hogy itt hamarabb meg fogok mint egy atomcsapásba. Itt az zuhanásban hamarabb meghallok, mint egy atomcsapásba. De jó Isten. Többet nem ismételem meg. Jó, kell beszélni ezzel a hölgyel. Szépen leszállok. Bele tudom engedni. Mi az? Mi a baj, hölgy? Jaj, nem láttátok. Mi az? Mi a baj? Majd Digifalus fog a pufa. You called? Why? I've been you. Not Ez az! Csak kérnem kellett. És... Az egy láncsa. Imádom a láncsákat. Jaj, de imádom a láncsákat, te jó Isten. Itt bele vagyok zúgva a láncsákba. Nagyon imádom a láncsákat. Ezekkel rohadt jól lehet harcolni. Jöttem a tárgyaimmal. good day. Hol van a bőr? Ezt el is adom. Ezt is. És ezt is. És ezt is. Búj! Bye. Igen, én egyszer ezt már megvettem. Volt nagyon drága. Igen, ezt is egyszer megvettem. Más csak ott itt nem lehet venni. De tényleg ezt akartam. Búj! Mi ez egyes? Mi a fasz? Meg egy hármas láncsa. I'll see you later. Fú, de svo, most is felvásároltam én magamat rendesen. Ó, de jobban szeretem ezt. Ha most itt úgy nézek ki, tesó, mint valami szumó. We have only the finest goods. Valami szumós úgy nézek ki. De tesó, ne csináld már. Tesó, ne. Tesó. Nem mondd már. Ilyet teszek. Nem drága. Ilyet. Mit ilyen szöges buzogányt. Bocs, srácok, bocsánat, elnézést. Elnézéseteket kérem. Jaj, nem ez járul ez a foslándzsa. Ez a buzogány. Jó, buzogánnyal fogok menni. Azt de... Figyeld.
Jó, én ezzel megyek. Ez legyőzök azon mindenkit egy csapásra. A 4-es szinten én amúgy megpróbálhatom legyőzni azt a boss-t. Tessék le egy kutya. Pusztulj meg! Srácok, ez a buzogány az ég és föld. Meg jó, hogy azért nem borulok hátra. Hátra borulni. Az is lehet, hogy bele is fog tudni engem bírni. De a kurva eget. Bocsi srácok, nem a képről van szó. Hű, srácok, hát már az a lényeg, hogy már véget kell lenni a videónak. Úgyhogy sziasztok! Én Dominik voltam. Iratkozzatok fel, az is nagyon fontos, meg dobjatok erre egy lájkot. Sziasztok!